gazda, kicsi vagy nagy. Petikém, húzd gyorsan a cipődet, hiszen nagy fiú vagy már, mondja reggel anyu. Petikém, ne szőcsölj, mint a malac, hiszen nagy fiú vagy már, mondja reggel délben anyu. Petikém, elég legyen a tévézésből, hiszen te még kisfiú vagy, mondta este anyu. Anyu, miért van az, hogy reggel és délben nagy vagyok, estére kicsi leszek? Kérdeztem anyut. Összemegyek, mint a tej, elfogyok, mint a vajas kifli, töpörtyűvé töpörödöm, mint a zsírszalon a darabok. Akkor én most kicsi vagyok, vagy nagy? Hol kicsi vagy, hol meg nagy. Van, amihez még kicsi vagy, van, amihez már elég nagy. Válaszolt anyu. Szóval ezt mondta, de már nem nyugtatott. Máig sem tudtam eldönteni, hogy kicsi vagyok, vagy nagy vagyok.